Ez egy csomag. Amint látható, törékeny csomag. Laptop van a csomagban. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan csomagolták be. De amint az látható, nagyjából inkább be se csomagolták. Gondolták, hogy beledobják a dobozba, raknak a tetejére egy kevés kartondarabot, aztán jó van az úgy. Volt benne egy extra csavar, amit persze mágnessel kellett összeszednem a földről. A mai napig nem tudom, hogy honnan jött amúgy. Ez pedig a csomagolás. Ebben a drága dobozban. És valahogy túlélte a laptop a szállítást, ami számomra eszméletlen. Ugyanis egy darabban ideért. A misztikus csavart elraktuk emlékbe, aztán lássuk, hogy néz ki a laptop maga. Közben mutatom a hirdetést a képernyőn. 4448 forintra alkuttam le. A hirdetés maga hibás, ugyanis 2012-es MacBookként hirdették, ez egy 11-es MacBook Pro, de hát ugye nem működik, és az a cél, hogy megpróbáljuk megjavítani. Nézzük, hogy mivel állunk szembe, egy első ránézésre. Amúgy így, hogy átnézem elsőre, szinte minden benne van. Ugye mínusz az akkumulátor, ez hiányzik. Egy kicsikét poros, de nem látok semmi igazán nagy hibára utaló jelet. Még a SATA kábel is egybe van. Ez nincsen annyira szétcsócsálva, mint az utolsó MacBook, amit a mai napig nem értek, hogy sikerült. Azt konkrétan szerintem kitépték az alaplapot a helyéről egyszer. Az összes csavar megvan. A billentyűzetnek, a kábelének ez a fedője is. Viszont itt látok egy kis korróziót. Ez itt a távcsatlakozó. De mellette a videócsatlakozó tökéletesen jó, még a kis klipsz is rajta van. Ezt előszeretettel elhagyják, amikor először kihúzzák a monitorkábelt. Mivel nincs benne RAM, ezért következőnek rakjunk bele RAM-ot. Elég macerás, hogy milyen RAM-ot fogad el. 8500S, ezt a szériát, ezeket a RAM modulokat elfogadja a MacBook. Jó párat vettem belőle, persze tesztelésnek is, meg mivel kellett. Úgyhogy ezeket szépen berakjuk. Vissza a hátulját. És nézzük, hogy mi történik vele. Egyelőre nem világít a töltőkábel. De lehet, hogy kell neki egy kis idő, hogy fölébredjem. Bekapcsoló gombra nem reagál. Úgyhogy vissza szétszedni egy kicsit. Azaz, igazából csak meghúzom a csavarokat magán a távcsatlakozón, mert úgy éreztem, hogy valamennyire mozog, és mivel korróziót is láttam rajta, ezért gyanús, hogy kilazultak a csavarok. Amint látható, elég sokat mozgott a csavar. Tehát eléggé ki volt lazulva maga a távcsatlakozó. Itt biztosra akartam menni, hogy jól meg van húzva, és maga a távcsatlakozó jó kontaktban lesz a töltővel. Ugye először egy kicsit kilazítottam mindkettőt, hogy valamennyi mozgása legyen. Helyre raktam, aztán meghúztam a csavarokat.
De hát így se történik semmi. Próbáltam a szokásos 10 másodpercig nyomva tart, bekapcsol, nem kapcsol be, nem történik semmi. Viszont legalább így a töltőfény már világít, ami azt jelenti, hogy félig meddig életben van maga az alaplap. Próbálunk egy SMC reszetet, szintén 10 másodperces. De erre sem reagál. Úgyhogy itt ilyenkor több lehetőség is egyből beugrik, hogy amúgy miért nem kapcsol be. Lehetséges, hogy maga a távcsatlakozó rossz, de ugye ezt kiszűrtük, mivel világít maga a töltőkábel. Ami még lehet, hogy a billentyűzet kábel ugye nincsen jól a helyén, ezt mindjárt meg is nézzük. Vagy pedig az SMC miatt, azaz mivel nincsen benne akkumulátor, azért nem is akar bekapcsolni. De ezt elméletileg ezeknél a 11-es MacBook Pro-knál már nem kéne, hogy hiba legyen, be lehetne kapcsolni őket akkumulátor nélkül is. Viszont előbb nézzük meg a billentyűzet csatlakozót, ez alatt a fém fedő alatt van, két apró pici csavar. És mindjárt látjuk a szalagkábelt alatta, ami rettenetesen törékeny, tehát ezen nagyon-nagyon óvatosan kell bánni. Ővele van dolgunk. Tehát, hogy nagyjából körömvastag a csatlakozónak a leszorítója. Ahhoz, hogy megpróbáljuk bekapcsolni más módon, ugye ki lehet sortolni 2 darab pint itt maga alatt a csatlakozó alatt. Megnézzük, hogy arra reagál-e, amivel kiszűrhetjük azt, hogy a billentyűzettel van-e gond, tehát magával a bekapcsoló gombbal. Úgyhogy ki is húztam közben a kábelt, és megpróbáljuk ezt a 2 pint összeéríteni, hogy bekapcsol-e a laptop. Ezt próbáltam nagyjából úgy mutatni, lehessen látni, nem nagyon sikerült. Nagyon-nagyon apró pineket kell elképzelni. Ezt megpróbálom majd képen mutatni, de nem ígérem, hogy sikerült. Viszont amint látható, a laptop így se kapcsol be. Úgyhogy következő napirendi pont, mivel láttam korróziót magán a távcsatlakozón, ezért ezt meg kell pucolnunk. Hát ha kizárolta az SMC teljesen a laptopot magát, ugye mivel korrózió van és áthúz az egyik csatlakozó, lehetséges, hogy ezért nem kapcsol be, úgyhogy jó alaposan izopropil alkohollal és fogkefével átsikáltam az egész felületét a csatlakozónak, és a külsejét is. Így azért már egy kicsikét jobban néz ki. Mutatom közelebbről is. De hát mivel itt sem kapcsolt be a laptop, gondoltam, hogy akkor all in, és szétszedjük teljesen. Ugyanis ki akartam próbálni másik távcsatlakozóval, az előző MacBooknak ugyanez a modellje, ugyanez a típusa, úgyhogy igazából csak kihúz, visszarak a másikat, és legalább láthatjuk, hogy esetleg a távcsatlakozóval van-e gond. Nagyon egyszerű csere lenne, ha nem kéne kiszedni a teljes alaplapot, hogy hozzáférjek magához a távcsatlakozóhoz. De hát ez van, szétszedjük. Apró pici kábelekkel ugye óvatosan. Nagyon könnyű eltépni őket, amint azt az előzőnél is lehetett látni. És persze millió van belőlük. Itt az egyiket elfelejtettem kihúzni, de miközben rángattam ki az alaplapot, ez magától kijött. Hál' Istennek nem sérült meg. Az ott jobb felül van, ahol az egyik ventilátor helye van. Na és ugye erről a csatlakozóról volt szó, a legalsó sarkában van persze elrejtve az alaplapnak. Gyorsan őt is kiszedjük, aztán nézzük meg közelebbről.
Alatta viszont nem látok arra utaló jelet, hogy tényleg folyadék került volna a laptopba. Ő pedig már még egy alapos tisztítás után néz ki úgy, ahogy szépen átkapargattam mindenhol, hogy nehogy bármi érintkezzen valamivel, amivel nem kéne. De azért látszik, hogy ezen bizony volt folyadék. Úgyhogy most vissza az egészet, mert miért ne? És amikor még csak a Lenovo-nál tartottunk az évad elején, akkor azt hittem, hogy azt volt nehéz összerakni, és ott a touchpadnek a szalagkábelei voltak iszonyatosan idegesítőek, de öcsém, egy Mac-et visszarakni a helyére, ez viszi a pálmát. De gyorsan össze is dobtam, rakunk bele ramot. Mondom, rakunk bele ramot. Csak sikerült. Aztán jöhet egy SSD. High quality SSD, óriási sebességekkel. Konzisztens. És persze, Phantom Crew videó nem maradhat ki. Muszáj. Maszkoló ragasztó. Csak hogy biztos ne essen ki az SSD a helyéről. Aztán lássuk, hogy bekapcsol-e. De még így sem szeretné. Úgyhogy ez már inkább arra utaló jel, hogy itt magán a boardon lesz valami probléma. Úgyhogy nem is húzom tovább az időt. Elő a multimétert, és miközben be van dugva, szépen nekiállunk kiméregetni, hogy hol tűnik el maga a feszültségünk. Kezdjük először a tápcsatlakozóval, megnézni, hogy az összes pinen jelen van-e az a feszültség, amire szüksége van az alaplapnak, hogy bekapcsoljon. Ugye először leföldeljük magunkat, ugye feketével valamelyik USB csatlakozónak a külseje, aztán a pirossal mehet a volt vadászat. 16, 16. Kicsit közelebb rakom, látható legyen. Egy kicsit kisortoltuk, de semmi gáz. Ugyanúgy működünk tovább. A feszültségek jók, úgyhogy elméletileg be kéne, hogy kapcsoljon az alaplap, ha csak nem valahol lejjebb a vonalon eltűnik valahol a feszültség. És itt egy kicsikét kezd komplikáltabb lenni már a történet. Úgyhogy szétszedtem újra az alaplapot ki, leszettük a hűtést, nagyjából megpucoltam, és nézzük, hogy közelről milyen állapotban van maga az alaplap, látszik-e rajta bármilyen égés, vagy esetleg további korrózió, de nagyon szép állapotban van. Tehát tényleg nem látok arra utaló jelet, hogy óriási folyadék, vagy bármi kárt tett volna magában az alaplapban. Minimális elszíneződések vannak, de ez valószínűleg gyári. Nem látok semmilyen ordító problémát. Ja, minden esetre ezt nem mutatom, de az egész lapot majd úgyis átpucolom izopropil alkohollal, tehát bármiféle kosz vagy mocsok lett volna rajta. Szépen össze is dugtam,
vissza a tápcsatlakozót, bedugtuk a töltőt, raktam rá egy akkumulátort, és szépen nekiállunk az akkumulátorral bedugva, és egy másik tápcsatlakozóval tesztelve megnézni, hogy a betáptól elindulva föntről hol tűnik el a feszültség. És itt sematika, meg mindenféle dokumentáció olvasgatása után szépen kiméregettem az ellenállásokat is, ugye a feszültséget is. Az egyik oldalon teljesen jók vagyunk. Van 3,3 voltunk, viszont a másik oldalon kinullázunk. Ami azt jelenti, hogy a töltést szabályozó chip nem engedi át a feszültséget. Ergo nem engedi, hogy bekapcsoljon a lap. És ő az ott lent, ez a nagyon apró, picike kis chip. Ő szabályozza a töltést, és ő mondja azt, hogy igen, bekapcsolhatok. Úgyhogy szépen leragasztjuk kapcsolragasztóval. És mivel sajnos cserém nincsen, cserealkatrészem nincsen, ezért csak újra folyasztjuk, hát ha akkor életre kell. Lehet, hogy csak kioldotta magát, kapott egyszer egy túlfest, vagy valahol áthúzott egyszer, és azóta kioldva áll, és nem engedő bekapcsoljon a laptop. Nagyjából lefedek mindent körülötte. Aztán kap egy kis fluxot, és most már gyorsítva mutatom, hogy szépen újra folyasztjuk. Nem kellett túl nagy hőmérsékleten, ez nem egy videokártya chip, vagy BIOS chip, amit le kell szednünk, úgyhogy azt hiszem 280 fokon, 300 fokon csináltuk az átlag 360-nal szemben. Megpróbáltam minden oldalát szépen egyenlően, aztán megvártuk, amíg lehűl, megpucoltam, visszaraktam mindent a helyére, és lássuk, hogy szeretne bekapcsolni a laptop. Többször átnéztem, hogy biztosan mindent rendesen bedugtam-e, ugyanis volt már rá precedens, hogy egyetlen egy kábel kimaradt, és emiatt órákat töltöttem még el azzal, hogy vajon most mi lehet még a baja egy laptopnak. Most nagyon óvatosan próbálom bekapcsolni, hogy biztosan menjünk, hogy ténylegesen megkapja a feszültséget. Ugye lenyomott bekapcsoló gombbal tápot be. Hagyom, hogy teljesen kihúzza az SMC-t. És a laptop bekapcsolt. Úgyhogy tényleg a töltőcsippel volt valami probléma. Na most, hogy ezt mi oldotta ki, ez még továbbra is egy kérdőjel marad, ugyanis ezek szerint akkor tényleg volt egy zár valahol a lapon, ami azt eredményezte ugye, hogy kioldott. Na most én egyből látok egy másik problémát. Ez így most videón nem tudom teljesen megmutatni, úgyhogy mindjárt mutatok egy képet, de onnantól kezdve, hogy bekapcsolt a laptop, elég egyértelműen probléma van a kijelzővel. Na most ez sajnos a kijelző miatt nehezen látszik, de íme alul a töltősávon lehet látni, hogy szét van glitchelve a kijelző. Tehát itt probléma van magával a videokártyával valószínűleg. Na most ez egy darab lehetőség arra, hogy mi oldotta ki a töltőcsippet, mi okozott zárlatot a bordon magán, és a laptop ki is kapcsolt. Úgyhogy itt még van egy meglévő probléma. De legalább már bekapcsoltunk. Azért egy párszor még hagytam, hát ha összeszedi magát.
de ugyanúgy semmi, úgyhogy ne is húzzuk tovább az időt. Lehet nagyjából látni a kijelzőn, hogy teljesen össze-vissza van a kijelző. Tehát mindenhol zöld csíkok vannak, fekete csíkok, és eléggé diszorientált maga a kijelző. Nem kapcsol be. Ugyanúgy szépen elindul a töltés, és amint betölteni a drivereket, nagyjából a 3/4-nél az Apple logónak elkezdi tölteni a drivereket, ott egyszerűen fogja és eldobja magát. De ez mindjárt látható is a kijelzőn. Úgyhogy megint szétszedtem. És folytassuk a kedvencemmel. Folyasszuk újra a videokártya csippet. Gyorsan leszedjük a hűtőt megint. Na most azt itt hozzá kell tennem, hogy ez nem egy napos felvétel. Tehát, hogy itt azt hiszem, hogy már negyedszerre állok neki a MacBooknak. Itt eltelt nagyjából 3 hét már összesen a videózások között. Ez itt az utolsó hajrá. Ezzel fogunk pontot tenni magára a laptopra, úgyhogy remélhetőleg jól fog elsülni. Őt fogjuk újra fogyasztani, ott fölül. Nagyjából lepucolom róla a hűtőpasztát. Aztán persze izopropil alkohollal is áttörlöm rendesen. Aztán jöhet a flux. Mivel elég nagy chip, ezért bőven rakok fluxot. Ezt először egy kicsikét felmelegítem, aztán utána jobban el fogom oszlatni még főpiszkálóval. Én is nem akarom, hogy teljesen mindenhova szétfoljon, csak a chip alá kéne kerülnie. Először csak 220 fok körül felmelegítjük magát a boardot és a környékét, meg hát persze a chipet is valamennyire, hogy elkezdjen folyni a flux. Aztán most, hogy egy kicsikét már szétfolyt, rakunk még egy keveset, és ezt jól eloszlatom oda, ahova kell. Aztán kicsikét még folyasztjuk tovább, ilyen 260 fok körül. És én itt már látok buborékokat, ami arra utal, hogy tényleg problémája volt ennek a GPU-nak. És egyre gyanúsabban ő okozta ezt a teljes zárlatot az alaplapon. Ugye itt a jobb alsó sarokban lehet látni inkább, hogy szépen buborékozik a flux a chip alatt, ami arra utaló jel, hogy ugye végre kioldottuk ezeket a labdákat, amikkel oda van fogatva a chip ugye az alaplapra. Lövésem sincs magyarul, hogy mondják ezeket. Solder ballsnak hívják. Jó, alaposan, körbe-körbe. Itt most már 360 fokra fölmentem. Felmelegítjük a chipet, hogy mindenhol egy hőmérsékletet kapjon, és szépen újra tudjuk fogyasztani az egész chipet arányosan. És nem nagyon kell időzni rajta, maximum 60 másodperc, amikor már elértük a megfelelő hőmérsékletet mindenhol. Nem akarunk kárt tenni magában a chipben. És itt nem fogom mutatni, de itt azért egy negyed órát, 20 percet hagytam hűlni, anélkül, hogy hozzányúltam volna. Ugyanis hagyni kell ilyenkor, hogy a helyére kerüljön magától minden. Ez az labdák, vagy nem tudom mi van alatta, hagyni kell, hogy szépen a helyükre kerüljenek maguktól. Ugye a flux segíti, hogy helyre kerüljön, miután fogyasztva lettek. Aztán jöhet a pucolás, és
iszonyatos mennyiségű izopropil alkohol és türelem, ugyanis ezt a fluxot eltávolítani nagyon nehéz. Itt még kamerán kívül fogkefével is szépen átsúroltam, úgyhogy be volt körülbelül áztatva izopropil alkoholba. De ne is húzzuk az időt, szépen meg lett pucolva. Rakunk rá hővezető pasztát. Aztán gyorsan visszadobjuk rá a hűtőbordákat. Aztán jöhet a kinkeser vagy szenvedés megint, hogy visszarakjuk az alaplapot. Közben már egy HDD van benne, amin olyan macOS telepítés van, ami tudom, hogy működik, a másikokban is teszteltem. Csak azért maradt benne, mert meg akartam nézni, hogy hát ha az SSD-vel volt problémája az alaplapnak, de nem, ezzel se kapcsolt be. Úgyhogy ez még benne maradt az egyik előző teszt után. Meg persze másik RAM modult is kipróbáltam, de semmi változás. Lecsavarozom még a tápcsatlakozót. A két hűtőt. Aztán felrakjuk a hátulját. És megnézzük, hogy most milyen a kijelző. És hogy persze bootol-e a laptop rendesen. Viszont itt megfordult a fejembe, hogy lehetséges, hogy addig javítottam a laptopot, amíg már nem kell tovább javítani. Aztán leesett, hogy be se dugtam a töltőt, azért nem kapcsol be. Ez itt látható is a fejemen, amikor éppen rájöttem, hogy mennyire örülök neki. Úgyhogy próbáljuk meg újra bekapcsolni. Amatőr hiba. Viszont így már be is kapcsol. Úgyhogy annyira nem tettük tönkre. És én már látom magát a kijelzőt ugye ennyiből is, és látom, hogy a hiba megoldódott, és tényleg a GPU-val volt a gond, így már tökéletes a kijelző. Ezt megint megpróbálom megmutatni videón, de sajnos nem fog látszani. Így viszont az Apple logónál és magánál a töltőcsíknál már lehet látni, hogy rendesen kijelzi, ahogy kell, nincsenek rajta a zöld csíkok, teljesen egyenes maga a töltőcsík is. Igen, szép, jó a kijelző. Úgyhogy magával a GPU-val volt gond. Most viszont jön a kérdés, hogy ténylegesen bootolunk-e. Ugyanis, hogyha probléma volt a GPU-val, és ennyi megoldotta, akkor most már bootolni kéne. Viszont, hogyha ennél komplikáltabb a probléma, és valami más oldotta ki, ugye a töltőcsipet és zárolta a lapot, akkor ennek itt sajnos ennyi. De legalább eljutottunk odáig, hogy már bekapcsol, és a kijelző is jó. Ugye mivel most HDD van benne, ezért elég lassan bootol, de mivel tudom, hogy ez egy működő telepítés, ezért muszáj volt ezzel próbálnom először. És megadta magát. Úgyhogy adtam neki még egy esélyt, de ha most sem kapcsol be, akkor ez a laptop marad donornak. Ugyanis itt már kicsikét mélyebbre menő problémája lesz az alaplapnak. De nem is húzom tovább az időt, ugyanúgy nem bootol, nem kapcsolt be, úgyhogy ezt a laptopot félig meddig sikerült megcsinálni, viszont donornak tökéletes, ugyanis minden alkatrész benne van, a ház eredeti,
A kijelző működik, képernyő tökéletes, Donornak teljesen jó. 4448 forint, vagy mennyi volt? Ha lett volna még hozzá egy akkumulátor, akkor azt mondom, hogy még át is vertük őket. De nem. Itt most már SSD van benne, az utolsó bootnál, azon az installáción be van kapcsolva ez a funkció, hogy kilistáz mindent. Azért volt a kijelzőn a sok szöveg, és így is halott. Úgyhogy ezt el is rakjuk. Donornak tökéletes. Ezennel lezárjuk a második évadot. Ugye megnéztük, hogy neki mi lett a sorsa, maradt Donornak. Viszont közben elértük az 1000 feliratkozót, amiért óriási köszönet nektek, hogy itt vagytok velem, vagy akár egy pár hete, pár rész óta, vagy akár az eleje óta. Nagyon szépen köszönöm nektek, hogy nézitek a csatornát, a videókat, mindent, amit posztolok, és hát remélem, hogy folytatjuk így tovább. A következő évadra már készültem, és rendeltem is pár dolgot, szintén a Vintedről, amit remélhetőleg majd együtt megnézünk és megjavítunk. Viszont először valami, amivel tartozom még. Ugyanis megígértem, hogy 1000 feliratkozónál csinálunk még egy nyereményjátékot. A mostani nyereményjátékban szeretném őt elajándékozni. Ugye, aki már velünk van az eleje óta, vagy nézte az első évadot, az tudja, hogy volt 2 darab RX 580-as videokártyánk, amit bányászkártyaként vettem. Ugye flasheltük rajta a BIOS-t, ki lettek pucolva és ki lettek tesztelve. Na most ezek tökéletesen jól működő kártyák voltak. Az egyik a Vinted PC-ben van, ami még mindig eladó, szintén Vintedem, és persze még egy csomó laptop is. Ezt megtalálhatjátok a leírásban, ahol belinkelem a Vinted felhasználómat. Eddig nem voltam benne biztos, hogy a YouTube engedni fogja a linket, de most egy komment erejében már megpróbáltam, és bizony engedi, úgyhogy most már ki tudom tenni a leírásba, hogy hol találjátok meg a Vinted profilomat. Ha tetszik valamelyik laptop, írjatok, valamilyen árat megbeszélünk. Viszont, ahogy azt mondtam, hogy az egyik videokártya a Vinted PC-ben végezte, őt pedig szeretném elajándékozni egy szerencsés nézőnek. Mi a teendő, hogy bekerülj a sorsolásba? Legyél feliratkozva, úgyhogy azt lássam is. Ha nem látom, hogy fel vagy iratkozva, akkor remélem, hogy fel vagy iratkozva. Ugye nincsen beállítva a profilodon, akkor nem fogja mutatni, hogy publikusan fel vagy iratkozva rám. Kedveld be a videót, vagy máshogy mondjam, lájkold a videót, és írj egy kommentet, légy szíves, erre a videóra, és nagyjából 2 hét múlva a nyertest majd pedig a következő videóban és egy community postban is közzé fogom tenni. Kommentben rá fogok írni a szerencsés nyertesre, cserélünk Discord nevet vagy e-mail címet, és a többit megbeszéljük privátban. Hogy mi következik? Lássuk. Ugye, amint azt az elején említettem, én már készültem és rendeltem bizonyos dolgokat Vintedről. Őket. Vettem 4 darab PS2-t a Slim változatból, más és más kiadás. Van itt 77004-es, azt hiszem, hogy 70003-as is van. Lesz miben mazsolázni. A cél az lenne, hogy megjavítani, amennyit tudunk, amennyire tudjuk, és lehetőleg vagy hard modolni, vagy flash modolni őket, vagy soft modolni, attól függ. Aztán van kontrollerem is, ami nem működik. Meglátjuk, hogy mit tudunk kihozni belőle. Remélem tetszik az ötlet. Most elsőre PS2-vel gondoltam kezdünk, ugyanis ő volt az az első olyan konzol,
amivel talán foglalkoztam, és vagy többet játszottam. Persze volt Nintendóm, Super Nintendóm, de a PS2 volt az, amivel inkább foglalkoztam. Meglátjuk, mit tudunk kihozni belőle. Későbbiekben persze másik konzolokat is szeretnék venni, ez csak egy első vagy második részig fog kitartani. Írjátok meg nekem a véleményeteket, mit szeretnétek még látni a csatornán, és még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy eddig velem tartottatok. Remélhetőleg továbbra is velem tartotok, és folytatjuk tovább ezt az átkozott szériát, azaz a Cursed szágát itt YouTube-on. Köszönöm, hogy velem tartottatok ma is, és találkozunk a következőben. Sziasztok!